Sziasztok gyerekek! Tegnap este néztem a televízióban a Viaszat Nature csatornát, és nagyon érdekes dolgot mutattak Amerikában, az Egyesült Államokban ilyen erdőben élő férfiakat, akik ráadásul abban voltak közösek, hogy a fa tetejére, nem tudom én, 8-10 vagy 15 méter magasra építettek az ágak köré egy házikót, és ott töltötték az életüket, ráadásul télen, nyáron, azért még nyáron az ember el tudja képzelni, de télen azokban a vadhidegekben egy ilyen, hát olyan faházon, amelyiknek az ablakain besüvít a szél, és alulról is, hát mit tudom én, mindenféle állatok, rovarok megközelíthetik. Hát érdekes volt az életük, és az egyik azt mondta, hogy már nem tudom én, 10 éve ott él, mert több száz hektáros erdő a tulajdona, de hát épp a forgatás alatt lett ideges, mert meghallotta, hogy illegális fa kivágók jelentek meg, és akkor valami, hát ilyen történelmi filmekbe illő régi rozsdás pisztollyal oda ment, és akkor lövöldözött, hogy hát elmeneküljenek, szóval a másik az hegesztő apparátja volt neki, és azzal ott hegezgetett ilyen vasdarabokat, hogy karban tartja, tehát azért ugye nem szakadtak el ők teljesen a civilizációtól, csak ki akarták vonni magukat, és ugye ez a fölvezetése a tulajdonképpen egy csattanónak, hogy mindegyik arra hivatkozott, mert ugye kérdezte a riporter, hogy na de hát miért jöttek ki ide az erdőbe, és akkor mondja az egyik, mert ez a szabadság, itt nem kell alkalmazkodni. A másik is azt mondja, mert itt a szabadság, nem mondja meg senki, hogy mit csináljak. És az ugrott a fejembe, vagy az jutott a fejembe hirtelen, hogy hát gyerekek, megfogtátok szarva közt a tőgyit. Hát nem az a szabadság, ha nem kell alkalmazkodni, és nem az a szabadság, ha nem akar neked dirigálni senki, hanem az, amikor már neked a szabadságra sincs vágyad, amikor már neked nem teher az alkalmazkodás, amikor már lepattan rólad, hogy most a másik ki akarja élni a dirigálási hajlamait és dirigál neked, hanem te teljesen szabad vagy, aki ugye az emberi kapcsolatok elől elmenekülve egy erdőbe éli az életét, és persze ott is utolérik az emberi kapcsolatok, mert valaki úgy gondolta, hogy kivágott néhány fát, és nem tudom, számolta rögtön, hogy $2000 ér egy olyan 40 méter magas, nem tudom, milyen vörösfenyő vagy lucfenyő. Hát annak ott se lesz nyugalma, tehát az erdőben is csak akkor lesz nyugalmad, ha magaddal viszed, akkor meg minek azért kimenni az erdő. Jó az erdő, én is nagyon szerettem a természetben lenni, és időnként egy kicsit kikapcsolódni, de kiszakítani magát az emberek közösségéből csak azért, hogy jaj, búra alatt nem elkedjek semmiféle trauma vagy stressz ne érjen, hát annak nincs értelme. Sziasztok gyerekek!